Folytassuk, ahol abba hagytuk. MC Havert és a teknőt már láttuk, de két királynőt és egy igazi istenkirályt még nem. Következzék a romantik! Hey haver! Melyik út megyen itt Budára? Vagyok rég, az udvar rímes réme. 17, aranyért zontozgatsz egy évre. Nagy kiváltság, budaszárságú. De a tél eljön minden nyárra. A jó király is egyszer él, a dalnok megy, mert drága. Meghalt Mátyás, lesz itt váltás. Hova bújsz? Az énekednek vége, az a vád. A király miattad ment égbe. Hamis voltál, rosszat szóltál, Ott fenn most hallgat a palota. Most nem hallik halta. Lényeg az egészben, lennék a lantos helyben. Most hallgat a palota. Most nem hallik halta. Most fordul az igazság. A szűrödet kirakják. Mi legyen? Tán felfogadnak Bécsben. Vagy felkötnek, vagy porrá körnek egy késben. Meghalt Mátya, ellegyalas úr. Menekülj, a vénszakács is eltűnt. Eladó! Tudták lantok lopott meltű. Nehogy horkolj, menned kell pakolj. Most hallgat a palota. Most nem hallik halta. Most fordul az igazság. Vigyázz, oda nézd, új kalodák! Hallgat a palota, nem lesz eladóra. Jamu, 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 zsál, zsál. Hallgat a palota, már rád egy fakaloda. Két csodálatos királynő és egy isten király, Győzike, gyertek, foglaljatok helyet. Ha kényelmesen elhelyezkedtetek, akkor a zsűrinek lökném át a lehetőséget. Kép a képben újra Gundel Takács Gábor. Fájó tény, kedves nézőink, hogy Mátyás valóban meghalt. Azt hiszem, ebben egyetért a zsűri, ugye? Mi meghal már? Hát igen. De nem biztos, hogy Igen. De hát azért vitatkoznunk kell, hogy oda az igazság, hiszen a mi felkent feladatunk az, hogy az igazságot valahogy azért megpróbáljuk ezügyben megállapítani, bár nem lesz könnyű, hiszen tulajdonképpen több mint históriás éneket láttunk. Már az opera műfaja felé közelítettünk. Mondtam némi párhuzamot a romantik esetében Mátyás király és Győzike között, ugyanis Mátyás is imádta a nőket, és amikor egy-egy felbőszült férj így megkereste a palotában, akkor Mátyás időnként beültette, tehát helyet cserélt a valamelyik lantossal vagy udvari bolonddal, tehát könnyen lehet az, hogy Győzike itt eljátsza nekünk a szerencsétlen lantost, és közben ő a király. Aztán a végén odaírja, hogy Laci, zsörtől lettél, vagy megadjam azt? Hát ez döbbenet számomra. Dolgozd fel, Laci. Ne bugyborékoljál te bele, mit? Köszi. Feri,
Hát én a döbbeneten még mindig nem vagyok úrrá. Én azt, amit az MC Haver bemutatott, ez a két modoros idióta, akiknek valószínűleg egymáshoz is közük van, én ezt éreztem. Ebből a kisugárzásból nagyon helyesek, nagyon kedvesek voltak, nagyon korhűek, a hangszerelésük is nagyon megfelelt a kor szokásainak, a csörgő, a nagy dob és minden egyéb odaillő. A győzőiknél ugyanezt el tudnám mondani, bár a refrénben megszólaló, kicsit ilyen modernebb, poposított dobalapért kár. Egy kicsit a stílust ez elvitte, de fantasztikus volt, pazar volt a háttere is a győzőiknek, szóval nehéz helyzet lesz ez is. Fero. Katikának és Zsuzsikának gratulálok, megint tündériek voltatok, nagyon jó volt, ahogy most táncoltatok, tehát egy egészen újfajta táncot mutattatok, és hát énekelni meg tündérien tudtak, tehát ehhez gratulálnom kell mindenképpen. Köszönjük szépen. Aztán MC Haver és a Teknőre, hát azt írtam fel, hogy én mindig tudtam, hogy ti nagyon hülyék vagytok, de hogy ennyire azért... Na most a legjobban azt tetszett bennetek, hogy mind a kettőtöknek olyan haja van, mint két leharcolt WC kefe. Hozzátenem, hogy úgy is érezzük magunkat. A romantik együttesnek, mindjárt ráfogyasztom Győzikére mosolyt. A romantik együttes... Győzike, mondhatom? Na, barátok, köszönöm. Mondhatod, de már nem örül. Tudtam, hogy az lesz. Nagyon örültem, hogy Győzike kinyilvánította itt a hangtudását és terjedelmes szólamait. Nagyon hasonlít a Győző hangja az enyémre. Csodál, komolyan, nagyon hasonlít. Én 10 évvel ezelőtt indultam egy Ki mit tudon, énekel, komolyan. Meghallgatott az a zsűri. volt a bátorság. Meghallgatott a zsűri, és közölték velem a produkció végén, hogy az én hangom csótányírtásra kegyetlen jó. Na most azóta a lakótelepnél, mikor úgy ellallázom magamat, talicska szám hordják ki a csótányt a környékről. Ennyi haszna maradt a zenének. De hangsúlyozom, hogy magamról beszéltem, amúgy viszont gratulálni szeretnék a két produkcióhoz, mert ez csodálatos energiát öltek bele, és azt hiszem, hogy mind a két produkció látszott, hogy azonosulni próbáltak tényleg a feladattal. Gratulálok, és gondolkodom majd Azt hiszem, hogy megkegyelmezek neked. Köszönöm. És a fejedelemséget ezúttal meghívom egy nagy vadászatra, és Győzikére fogunk vadászni. Jó. Na, Új Péter. MC Haver és a Teknővel kezdem. Meglepő megjelenítő erővel varázsolták elénk egy 15. századi buzibár hangulatát. Ugyanezt tippeltem én is. Mindezt Cseh Tamás hangkordozásával 10 lux fénynél és egy WC papír reklám keretében. Tehát... A romantik együttes lantján pedig ugye maga Tinódi Lakatos Sebestyén szólalt meg. Hegyi Gyuri. Hát megdöbbenék vala. Egyrészt köszönöm, hogy megtudhattam, hogy a reneszánsz dalszöveg, ezt Teknőéknek címzem. Nagyon vicces, ám teljesen értelmetlen. Ez nagyon jó, ezt szeretem. Viszont amint tényleg kiakadtam, az, hogy gyalogaloppal elindult a romantik muzsika, és utána ez az ilyen reneszánsz, kraftwerkes, elektrik bugis tánc hozzá, komolyan tényleg megérdemlitek a kalodát. Úgyhogy... Most hadd térjek egyébként vissza a látványhoz, mert ugye Gyuri azt mondta, hogy nem volt értelme a szövegnek. Én úgy vélem, hogy MC Haver és a Teknőről beszélek, hogy a szöveg igazából akkor nyerte el az értelmét, amikor láttuk a produkciót, ugyanis ugye oda az igazság, és ezt a szerencsétlen kis apródot, aki nyilván egy minoritás minden tekintetben, állandóan bántalmazták. Tehát oda az igazság. Igen. Vagy ezt titeket is meglep, hogy én ezt beleláttam? Úgy nagyon, nagyon jól láttad. Egyébként a buzibárról van szó, a közös gyerekünk. Még egy dologra hadd hívjam fel a figyelmet. Elég rövid időtök volt rá. Ez a Hófehérke és a hétvége című. Azt hiszem, hogy két nagyszerű műsort láttunk.
Jogilag én, amit felfedezni véltem itt az előadásokban, a lantost hadd nyugtassam meg, hogy ugyanúgy, ahogy a mai világban is jellemző büntetőjogászok körében, hogy csak ártatlan ügyfeleket védünk, azt hiszem neki sincs félnivalója, ez Mátyás idejében is így volt. Úgyhogy mindenki ártatlan. Nos, hát én azt gondolom, hogy már csak az értékelés van hátra, de ismét adjunk néhány másodpercet a zsűritagoknak, hogy meghozzák a döntésüket. Levente? Arra kérem önöket, vegyenek elő tollat, hegyezzék a ceruzát, és most írják fel a telefonszámokat, hisz szimpátia vonalunkat mutatjuk, minden zenekarhoz tartozik egy telefonszám, ezt hívják, óder, küldjenek SMS-t, és szavazzanak arra, akit negyedikként tovább szeretnének juttatni, mert tudják, 3 továbbjutóról a zsűri gondoskodik. A negyedikről ugyebár viszont önök. Nos, hát elérkezett az igazság pillanata Mátyás nélkül is. A kérdés az, hogy MC haver és a teknő, avagy romantik. Barátaim, ezt gombnyomással jelezzétek. És megszületett az eredmény, úgyhogy most kérem, hogy ezt ismertessük. Új Péter. Én a WC papír reklámnál maradok ezúttal. Tehát MC haver és a teknő. 1-0! Ennyi, Gyuri? 2-0 MC haver és a teknő. 2-0. Nagy Feró? 3-0. Kisvári Feri? 4-0. Ági? MC 5. 5-0. Átfordulok. Zoli? M. Sirius Havericus. 6-0. Marika? Érezten és romantik. 6-1. Tamás? Nekem bejött a romantik. 6-2. Fekete László? Romantik. 6-3. Francsis doktor úr? Annyira megragadott engem is az, hogy a reneszánsz motivokon kívül egyéb motivumokat is belecsempésztek, hogy romantik. Romantik. Hölgyeim és uraim, az MC haver és a teknő, illetőleg a romantik összecsapását 6-4 arányban MC haver és a teknő nyerte. Gratulálok! Csupa óbetűs banda érkezik, hölgyeim és uraim, már ami a magáhangzókat illeti, és miközben nézegettem a fellépő csapatok neveit, egy könnyű kis dialógus jutott eszembe. Hangsúlyozom, semmi, de semmi köze a fellépő csapatokhoz, ha csak annyi nem, hogy elhangzik benne a nevük. Következzék hát a párbeszéd. Kop-kop. Bombon Zsolt fogorvos? No, boroltot hozott otthonról most? Jó, hogy? Bombont polcomról, Noxot torkomból. Hát ennyi lett volna alapvetően. Remélhetőleg rájöttek, hogy kik következnek, de ha nem, akkor elmondom értelmesen. Jön a Bombon és a Nox összecsapása. Ők majd a Bikini egyik legnagyobb slágerét, a Mielőtt végleg elmegyek című dalt fogják előadni a 80-as évek diszkó műfajában. Úgy tűnik, hogy ezt nem tudjuk kikerülni, mert hogy az előző és a legelső adásban is ugye téma volt a diszkó. A feladványt pedig elmondja Sáringer Károly, író. Károly bátyám, engedd meg, én azt mondom. Ment az idegjeim ki vannak teljesen. Megmondom, hogy ki vannak az idegjeim. Ebbe a pucparád és büfétekben nem lehet fröccsöt kapni, még jól hoztam nohabort. Mit rejtegetsz itt még ebben a kis varázs szatyorban? Volt szó, hogy mielőtt végleg áll, még nem megyek el, ne idegeskedjél. Kapsz egy képet rólam. Hát... Szívemen fogom viselni, köszönöm. A szatyorba vagy a demizsomba rejtetted a témát, amit hoztál nekünk, és egyáltalán mi az, amit hoztál? A demizsomba az itt van benne, a szatyorba van a téma. Szimpia a szingli nő. A téma tehát Szimpie a szingli nő. Karcsi, légy kedves, gurrancsd oda a kasznidat, foglalj helyet, és így már a zsűri szavazóképes. Azonnal meghallgatjuk tehát a 80-as évek szintipop műfajában a Bikini Mielőtt végleg elmegyek című dalát. A téma Szimpie a szingli nő. És a Nox ellenfeleként érkezik elsőként a Bombon! Szilvike, mi így párosan jók vagyunk egy szinglire.
kulturált, jól fűz, nem sújtja káros szenvedély, de sajnos még most is egyedül él. Egyedül álmomban ők, hosszú tömött sorban, gyertek a műsor, én leszek, vannak még jegyek. Egyedül álmomban ők, hosszú tömött sorban, gyertek a műsor, én leszek, vannak még jegyek. Fehér lovon közlekedő herceg, vékony testén semmi zsír nem serceg. Várja azt, aki hűtársal lehet, Bridget Johnson, neki mélyenek. Egyedül álmomban ők, hosszú tömött sorban, gyertek a műsor, én leszek, vannak még jegyek. Egyedül álmomban ők, hosszú tömött sorban, gyertek a műsor, én leszek, vannak még jegyek. Bombon és az ő igazi barátnőjük, Szolnoki Peti. A török tanás, gyertek a csajjal együtt. Vajon Szilvi hogyan teszi szimpivé a szingli nőket? Azonnal érkezik a Nox! Azt hiszem, szingliként nekem jobban fog állni a bikini. Nadrágomban átkozódtam rólad, mert azt hitted, majd én veszek szoknyát. Tévedsz, amikor ilyet képzeleksz, mert ennél már egy szingli is többet ér. Mielőtt bárki szingli lesz, csak vár a szívtipróra, de hiába hisz bármit megtehet, férhez mégsem megy. Sors nem precíz, össze-vissza lépked, a vázal repülős eltalállak téged. Érzem, mától már szingliként élek, mert a Bridget Jonesot épp most olvastam el. Mielőtt bárki szingli lesz, csak vár egy szívtipróra, de hiába hisz bármit megtehet, férhez mégsem megy. Alaposan kiosztjuk a bombon. És akkor most jöjjenek. Jöjjenek. Mielőtt bárki szingli lesz, csak vár a szívtipróra, de
hiába hisz bármit megtehet, férhez mégsem megy, mielőtt bárki szingli lesz, csak vár a szívtip róla, de hiába hisz bármit megtehet, férhez mégsem megy. Bizony, mindannyian várunk a szívtiprókra, olyannyira, hogy kedvem lett volna beállni a kórusba, gyertek velem! Amíg a zsűri döntést hoz, szabadon engedjük önöket, de felhívjuk a figyelmüket, hogy a most következő képsorok a megszokott vásárlási szokások megzavarására alkalmas képi és hanghatásokat tartalmazhatnak. A reklám után a Groove House és az Animal Cannibals összecsapása következik. A műfaj pedig mi is lehetne más, mint a mulatós. Na és persze ma sem maradhat el a finálé.